messze meneküljön is. Az embert utoléri a végzete. Ki vagy te? Egy gyilkos? Egy soldos, aki hátat fordít az ártatlanoknak? Idén nyáron. Mi hiszünk benned, és számítunk rád. Mielőtt legenda lett. Ne feledd, mire voltál képes. Milyen próbákat álltál ki. Ő is ember volt. Te csak a legenda vagy az igazság a legenda mögött. Áruld hát el! Ki vagy te? Én vagyok Herkules! Herkules. Júliusban a mozikban.